Istenem, ezen a hajnali órán, amidőn madár se szól még, s már ebb sem ugat, bárhol vagy is. Akár ott föllebegsz túl a galaktikákon, vagy itt benn a szívemben rejtőzködöl, bárhol vagy is. Te láthatatlan, te ismeretlen. Mutasd meg magad, kereslek, kerestelek. Ám a nevet harsogók, üresen kongó kiáltozása elől bedugtam, s bedugom fülem. Nem tudom immár, ki vagyok, mi vagyok. Csökönyös bitang juhodé, avagy elkóborolt, kiehült ebed, aki orrács riadt tekintetét a földnek szegezve lohol egy idegen nyomon, nem tudom. Magam sem tudom. Kérlek, fogadj el kétségeimmel, vakon botladozó beszédemmel, s ha úgy akarod, akár választ se adj, csak engedd, hogy megszólítsalak. Kakas szól. Kiállt a kakas. Emlékezem, mint vallattalak. Vallottalak és tagadtalak. Mert nehéz, igen nehéz megértenem, hogy te a gonoszt is virulni, vigadni hagyod. S mert nem tudom, ki vagy, s hogy én ki vagyok. Már azt sem tudom, világosságra szomjazom. Nincs egyebem. Csak magam. Oldozd fel, kérlek, szorongásomat. Oltalmazd szeretteimet. Fékezd meg indulataimat. Pásztorom, őrizőm, ha vagy, veszni ne hagy. Ámen. Ne hagyd, hogy ne így legyen. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. Próbáltam súgni szájon és fülön. Mindnyájatoknak egyenként külön a titkot, ami úgy is egyre megy, és amit nem érthet más, csak egy meg egy. A szót, a titkot, a picin csodát, hogy megkeressem azt a másikat, és a fülébe súgjam, add tovább. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek, mert félig már ki is bukott, tudom, de mindig megrekedt a félúton. Az egyik forró és piros lett tőle. Ő is súgni akart. Csók lett belőle. A másik jéggédermet megfagyott, elment a sírba, itt hagyott. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. A harmadik csak rám nézett hitetlen. Nevetni kezdett, és én is nevettem. Gyerekkoromban elszántam magam, hogy szólok Istennek, ha van. De nékem ő égő csipkefenyérben meg nem jelent, se borban és kenyérben. Hiába vártam sóvár irigyen, nem méltatott rá, hogy őt higgyem. Nem mondhatom el senkinek. Elmondom hát mindenkinek, hogy fájt, amikor csúfoltak és kínoztak. És sokszor jobb lett volna lenni rossznak.
Mert álom a bűn, és álom a jóság. De minden álomnál több a valóság, hogy itt vagyok már, és még itt vagyok. És tanúskodom a napról, hogy ragyog. Én Isten nem vagyok, és nem egy világ, se éjszakfény, se álóévirág. Nem voltam jobb, se rosszabb senkinél. Mégis a legtöbb. Ember, aki él. Mindenkinek utódja őse. Mindenkinek rokona ismerőse. Nem mondhatom el senkinek, elmondom hát mindenkinek. Elmondom én. Elmondanám, de béna a kezem, és dadog a szám. Elmondanám az út, hová vezet. Segítsetek hát, nyújtsatok kezet. Emeljetek fel, szólni, látni, élni. Itt lenn a porban nem tudok beszélni. A csörgőt eldobtam, és nincs harangom. Itt lenn a porban rossz a hangom. Egy láb mellemre lépett, eltaposta. Emeljetek fel a magosba. Egy szószéket a sok közül kibérlek. Emeljetek fel lépcsőjére, kérlek. Még nem tudom, hogy mit mondok majd. Nem én. De úgy sejtem, örömhírt hoztam én. Örömhírt, jó hírt, titkot és szivárványt. Nektek, kiket szerettem, állván tátott szemmel, csodára várván, amit nem mondhatok el senkinek, amit majd elmondok mindenkinek. Szilágyi Domokos, Bartók Amerikában. Részletek. Milyen széles az óceán annak, ki hazagondol. S rossz hír számára mély rövid az út. S százszor jajabb annak, ki már-már gondolkodni se tud a gondtól. Jaj neked, húsvér idegen, szerves gép itt az ember. Próbáld szeretni, hisz mégis az a dolgod, nem kilóra mért szerelemmel. Ja Istenem, a világ, kinek szoros, kinek tág, jaj de szoros a világ, csontikhatol, velőt vág, hogy kitágul a világ, ha egyszer jobb időt lát. Dolgos állat az ember. Így bírja ki magát. Lesz még célszerű is az agyon tervezett világ. Mindennek oka, s céljas valami haszna van. A jövő alaprajza az arcráncaiban. Emez már föld alá nő, amas csillagokig. Komponálni lehet még. De hát az ember dolgozik. Körösfői lányok, mármarosi románok, sátron sívó arabok, kunyhón tengő törökök, hogy a nóta régi, s hogy mindig új, így örök. Egy nyelven szól az mind magyarul, románul, s ki más értené, ha nem Bartók tanár úr. Estében, frakban, urak, hölgyek, hölgyek, urak, zongora szónál szebb, zongora födélen a lakk, gyémánt bolygók keringenek, csiribiri valcer, pucérfüleknek szól, veszett ez a hangszer. Kicsi ember, tudsz-e szépeket hazudni, szép álságot hinni? Van-e erőd utolsóig minden poharat kiinni? Kin veszed meg végül, hogy nem alhatol? Ten bűnöd az is, ha megszaggattatol. Fáj az otthon, ki megtagadott. Fáj az otthon, a megtagadott. Halál elől meghalásba menekül, aki él. Út-e az út, mely nincsen? Kevés helye az életnek ott, hol túl sok a vér.
kevés helye az embereknek, hol túl sok az Isten. Akit sorsa meg akar tartani, síriglan, reményben ég el. Akit sorsa el akar veszteni, megveri tehetetlenséggel. Távol a gyűlölet, a szeretet is távol. Akad-e, ki a soha többéig kísér a West Side Hospitalból? Egy fájdalom sem mérhető mással. Megértik-e, mennyire megérte kimondani az óriás keserűséget úgy, hogy a legtörpébb is értse? Ja Istenem, a világ, kinek szoros, kinek tág? Jaj, beszoros a világ, csontighatol, velőt vág, hogy kitágul a világ, ha egyszer jobb időt lát? Fából faragott fájdalom, kőbe kalapált gyűlölet, Allegro Barbaro jelen, polifón álom, ó jövő, rezdő végig a megismeréstől, a fölismerésig, a céltudatos húrokon, rezdő végig a végestől, a végtelenségig, tudatos, észszerű varázs, mert csak az igaz, ami végtelen. Minden véges megalkuvás. És a világot bármikor újra költöm. Szereti a világ, ha újra költik, hisz objektív valósággá válik az újraköltés is. Így lesz a világ halhatatlan. Mit számít a te, az ő, az én halhatatlanságom? Csak is küzdelmünk számít az egyetemes megmaradásért. Értetlenül élhal, aki az érzelmek dialektikájához nem ért. Sajnálhatod a himnős fajokat kettős, tehát kettőzött magányukért, kik sose tudhatják fölfogni, hogy az élet a reménytelenül szeretett egymásra utaltság, s az egymásra utaltság legmagasabb fokon szervezett formája a szeretet. Minden élőre ezer halál jut. Könnyezik a kő is. A borzalom napjaiba belefárad az idő is. Dolgos állat az ember. A cél, remény is egyben. Így hát a félt halál sem oly kérlelhetetlen. Éjek zuhogó titkát engeszteli a nap. Ki messze fényekig ellát, az a boldogabb. Az a boldogabb. S fájóbb, már nem áltatja semmi. Unokák szeme tükrén, jó lesz elpihenni. Tóth Krisztina, Marcipán, mondd meg szépen, Marcikám, hova lett a marcipán? A tortáról hova tetted? Egy ürtödbe mind megetted? Marcipánból volt a mackó, azt gondolta Marci, az jó. Elfogyott a marcipánja, most már szegény Marci bánya. Megkóstolta, mind befarta, szomorú a Marci arca. Nincs több marcipán, Maci, ha bekapta valaki.